tökéletes rabláshoz szükség van egy zseniális tervre és egy profi csapatra. Mit csinálsz, te barom? De ők nem azok. Összeszedtünk egy ütős csapatot. A srácokat felőrölte a rendszer, ám előéletük tiszta, és pályafutásuk végig töretlen volt a rendvédelmi erők testületében. We are fucked. 11 loser. Egy azon estén támadjuk meg a 3 legnagyobb Vegas-i kaszinót. Torrente, we are ready to start phase 1. A nagy büdös francokat beszélünk angolul! Gyerünk mindenki munkára! 3 kaszinó. Ne fogdossa a mellemet! Bízza rám, profi életmentő vagyok. Santiago Segura. A magunk módján intézzük a dolgokat. Mi történt? Készen állunk. Alec Baldwin. Azt kérdezi, kire van szükségem? Olyas valakire, mint maga? Máshol nem tudna ilyen profikat leakasztani. Világklasszisokat. Az év vígjátékában. Semmiség az egész. Azt még meglátjuk, Torrente. Torrente 5. A kezdő 11. Bóli a töködre, Marshall. Olé a tökömre! Hamarosan a mozikban.